Egykor viszkis néven vált ismerté, mára már egyszerű emberként éli mindennapjait. A kerámikusként dolgozó Attila az újonnan induló Ázsia Express Reality-ben lesz látható, ahol kemény kihívásokat kell teljesíteni. A vendégünk Ambrus Attila, jó reggelt! Jó reggelt, szia! Köszönjük szépen, hogy itt vagy. Na, mi volt nehezebb? Az a 13 év, amit bent töltöttél, vagy a nem tudom, mennyi volt az Ázsia Express? Sok volt. Ugye erről nyilván nem beszélhetünk, de az a helyzet, hogy mind a kettőnek meg volt a, úgymond a bája, igen, és ráadásul ugye bónuszként megkaptam Krisztiánt. Ezt tudtam mondani, hogy így lett volna releváns a kérdés, hogy Berti Krisztiánnal, vagy a 13 év. Néha úgy éreztem, hogy inkább visszamegyek a börtönbe pár hétre. Akkor ez kemény volt, várjál, akkor ez nagyon kemény lehet. De egyébként teljesen hála a jóinek sikerült összehangolnunk a tevékenységeinket, és ugye ő az elméleti részét oldotta meg, én meg a fizikai részét oldotta meg a gyakorlatoknak. Így osztottuk el, aztán tudtunk haladni legalábbis. Hezitáltál, hogy elvállalod a műsort? Hát két opció volt, ugye vagy a feleségemmel megyek, vagy Krisztián, tehát ugye igazából nem nagyon lehetőségem nem volt választani. Uh-huh. Feleségem nyilván nem szeret szerepelni, és pont emiatt ugye én őt kihagyom mindenféle ilyen médiás dolgokból, ugye én egyszer adtam az arcomat ez a történethez, és ő nem belőlem él, tehát ugye nem az én farvizemen akar érvényesülni, nem van saját cége, és akkor így maradt a Krisztián opcióként. Hogy éled azt meg, hogy most tulajdonképpen így újra visszajöttél a vérkeringésbe, ugye a közélet vérkeringésébe, ugye volt neked annak idején ugye ez a sorozatod, amiért megkaptad a büntetésedet, ezt leültet, tehát túl vagyunk rajta, de most ismét visszakerültél. Hogy éled ezt meg? Teljesen más színezetben, teljesen más felütéssel, film készül az életedről, illetve hát a munkásságodról, ha szabad így fogalmazni. Most egy népszerű showban szerepelsz, közben, mint kerámia művész is elindultál egy pályán. Tehát hogy éled ezt meg? Bocsánat, életművész, jó, legyen így, ahogy szeretnéd, jó. Tehát hogy éled ezt meg? Hát nagyon nehéz, ugye nekem a civil, van egy civil szakmám, és én abból ugye már nyugdíjaztak a banki szektorban, tehát ugye átálltam a úgymond a tisztességes oldalra, és ugye nyilván olykor kell a reklám is, tehát ugye nem csak azért vállalja be az ember, mert kihívás volt, mert ugye 50 évesen azt gondoltam, hogy talán még van bennem annyi spiritus, hogy ezt bemerem vállalni, de összességében azt gondolom, hogy pont a film miatt is, meg ugye ez a sorozat miatt is, ez azért a kerámiáknak is azért jót tesz, hogyha az ember persze szerepel, mondja minden reklám, főleg még, ha esetleg jól is ül el a történet. Én azt gondolom, hogy nagyon sok mindent tanultam, illetve nagyon sok mindennel megismerkedtem, nem csak az ázsiai kultúrával, mert ugye az csak egy pici része volt, mert ha más nem csináltunk, mindig a Platón voltunk, tehát ugye go to Platón, ennyi tanultok, hands up, illetve a go to Platón, tehát ugye leragadtam. Ezt ha álmodva felébrészedek, akkor az is. Angol tudásom, ami tulajdonképpen ez a 8 szavas angol tudásom, ez itt le is főtt, de nagyon sok élménnyel lettem gazdagabb, és azt gondolom, hogy jó döntést hoztam, amikor elmentem. Az más kérdés, hogy 9 kilóval kevesebben jöttem vissza, tehát ugye a feleségem alig ismert meg, de nagyon kemény időszak volt az életemnek. Hogy látod az akkori énedet? Hát nyilván hoztam akkor egy rossz döntést, aminek volt egy konzekvenciája. Én azt gondolom, hogy a múltat lezártam nagyon sokszor, és itt is megteszem, hogy nyilván ezzel nem vagyok büszke, tehát ugye nem olimpiai bajnok vagyok sajnos. Tehát én a múltamat abból a szempontból lezártam, hogy leültem megfelelően a büntetésemet. Bocsánat, hogy szabadba vágok, csak azért kérdezem, mert megnéztem én is azt a kis videót, ami készült, amikor visszamentél a TET helyszínére, és abban nagyon sokszor a karrier szót emlegeted, és ez egyébként ez nagyon-nagyon érdekes megfogalmazása. Mármint a bankrabálások kapcsán? Igen. Azt is lehet jól csinálni, meg rosszul is. Ugye nekem van egy filozófiám, ami arról szól, hogy félig semmit nem lehet csinálni, félig nem lehet meghalni, félig nem lehet rákosnak lenni, félig nem tudsz szeretkezni, és igazából nincs értelme ezeknek. Én hiszek ezekben, hogyha az ember valamit csinál, akkor azt maximálisan csinálja. Az egy korszaka volt az életemnek. Megbántad? Azt bántam meg, hogy olykor egy-egy helyzetben az elég drasztikusan léptem föl, de nyilván műfaji szempontból ugye muszáj volt határozottnak lennem. De nem bántottál senkit, amennyiben én jól tudom. Egyszer húztam meg egy hölgynek a haját, és azért nem vagyok arra büszke, de összességében azt gondolom, hogy a mérleg egyensúlyba került. Tehát nem volt olyan megkeresés a rendőrség részéről, hogy dolgoz nekik? Ezt most nagyon komolyan kérdezem. Hát ez nem Amerika. Ugye Amerikában azért ismerjük a történetet, hogy tulajdonképpen azokat a bűnözőket, akik úgymond valahol valamit letettek az asztalra, azokat felhasználja a rendszer. Na de hát te itt azért, ha szabad így fogalmazni, valamit letettél az asztalra, tehát azért a bottal üthették a nyomodat sok-sok hónapon, éven keresztül.
Igen, csak itt ugye itt azért másképpen működnek a dolgok. Eléggé szűk ez a bankbiztonság, ez a világ. Tehát ugye biztos, hogy hülyén vennék ki, hogy én oda mennék és osztanám az észt. Egyébként sem kértek soha semmilyen tanácsot. Egyszer hívtak be, amikor a Móri ügy megtörtént, hogy nem tudok valamit, és akkor felajánlották, hogy ha esetleg mondok valamit, akkor adnak 25 millió forintot. Ugye nyilván ismerjük a történetnek a kicsengését. Azon kívül soha semmilyen formában nem kerestek meg. Nagyon Attila, köszönjük szépen, hogy itt voltál, és nagy izgalommal nézzük az Ázsia Express-t, hogy hogyan jöttetek ki Krisztiánnal, meg hogy végül is hogyan teljesítettetek. Ti is, meg a többiek is. Köszönöm szépen. Köszönjük, hogy itt voltál.